Szeretettel köszöntök mindenkit, Gulló Károly vagyok, szakmámat tekintve filmrendező, a filmes szakszervezet és a művészek képviseletében vagyok itt. És a jelenlévőknek nyilván nem kell magyarázni, hogy amikor az egészség megőrzésre, vagy az egészség helyreállítására, vagy az oktatásra, vagy a nevelésre költünk, akkor az nem luxusköltés, hanem beruházás a jövőbe. Ugye? És amikor ezeket elmulasztjuk, akkor a jövőnket éljük föl. Azt szeretném, és ebben sajnos kevesebben osztják a véleményemet, hogyha látnák, hogy a kultúra és a művészet az sem luxusköltést jelent, hanem hatalmas szerepet játszik abban, hogy hogyan tudjuk élni a mindennapi életünket, hogy tudjuk túlélni a kríziseket, mit tudunk tenni a különböző kihívásokkal. Gondolják el, hogy ez a magyar kultúrkincs, amit a magyar művészet fölhalmozott, mekkora segítségünkre van a mindennapi életünkben. Mennyivel kevesebbet tudnánk a hatalom és a zsarnokság természetéről, hogyha nem készültek volna el, és nem láttuk volna Jancsó Miklós filmjét. Azt mondjuk, mennyivel rosszabb lenne az erkölcsi iránytű, hogyha Radnóti Miklós nem mutatta volna meg, hogy lehet embernek maradni a legmélyebb embertelenségben. Nem tudnánk túlélni a megpróbáltatásainkat, hogyha nem hallgathatnánk meg Kodály Zoltán Salmus Hungarikusát, amelyik nem hazudja a világot harmonikusnak, de katarzisig juttat el minket. És akkor csak itt a környékről beszéljünk, ott van Lechner Dödön által épített posta-takarékpénztár, amelyet az egykori döntéshozók nem engedtek a szabadságtér felé fordítani. Ki emlékszik a döntéshozókra, de Lechner Dödön teremtett valami olyasmit, hogy a magyar művészet elemeit fölemelte a magas művészet közegébe. A legkorszerűbb építészeti eljárásokkal ötvözte, azt csinálta meg korábban, mint amit Bartók és Kodály a zenében. Vagy itt van ez az épület, ezt Meinig Artúr emelte, aki 19. századi építés volt velején. Ő tulajdonképpen egy-két évvel élte csak túl az előző századfordulón, és az utolsó épületei egyike ez, ebben már beleépítette a szecessziót, a magyar motívumokat ötvözte az európai motívumokkal, mert megmutatta, hogy korszerűen kell magyarnak lenni. Egyébként a Fellner és Helmer építészirodában dolgozott évtizedekig, és Fellner és Helmer bécsi építészirodájának köszönheti ez az egész térség, hogy vannak színházai. 150-100 éven működő, színházként működő szentélyei vannak a kultúrának. És ez mind emberi erőfeszítések eredménye, ez mind a jövőbe tett beruházás volt. És amikor nincsenek ilyen beruházások, akkor borzasztó nagy bajban vagyunk. És akkor mondanék valami más. A művészet az nem önmagában van, a művészet az a közönségnek van. A művészethez értő közönség kell, és olyan utak, amelyeket eljut a közönséghez a művészet. És akkor mondanék néhány számot. Magyarországon a rendszerváltás előtt több mint 3000 mozi volt. Alkottunk egy nagyon rossz önkormányzat és egy nagyon rossz önkormányzati tulajdonról szóló törvény. Az új viszonyok között életképes lett volna 1000 mozi, de pillanatok alatt a mozik száma néhány százra csökkent, és hogy ma van néhány száz vetítőterem, az zömében annak köszönhető, hogy egy multiplexeket működtet Magyarországon. Úgy, hogy a magyar versenytörvény minden szempontból tételesen sért. Úgy, hogy ő diktálta azt, hogy át kell állni a digitális technológiára egy év alatt, amire Nyugat-Európa sokkal gazdagabb társadalmának 5 éve volt az átállásra, és a magyar mozik, a magyar művészmozik ettől megint megtizedelődtek. Hagyományos moziteremből már nincs 80 az országban, művészmoziból már nincs 40 az országban. És Budapest, amelyik élen járt a rendszerváltás elején a művészmozikban, nap mint nap zárja be a művészmozikat, ma jelentették be, hogy csökkentették a színházak támogatását. És a legfontosabb dolog, hogy amikor készültünk a rendszerváltásra, akkor én
az előző társadalomnak attól az élményétől szerettem volna megszabadulni, hogy a politika rátelepedett mindenre, amiben nincs illetékessége. Rátelepedett a magánéletre, a közösségi életre, a világnézetre, és a többi, és a többi. Azt gondoltam, hogy az új világ a civilek erősödését fogja hozni, azt fogja hozni, hogy a politika visszamegy a saját területére. Mit hozott? Újra gyarmatosította az életünket. Újra gyarmatosította, mégpedig olyan mértékben, ahogy eddig sohasem. Megint az van, hogy megmondják nekünk, hogy miben kell hinnünk, hogy mit kell készítenünk, miben vagyunk illetékesek, és a többi, és a többi. Tesszük ezt annak dacára, hogy erős szakmai közösségek vannak, olyan erős szakmai közösségek, amelyek bebizonyították, hogy sokkal inkább a közösséget szolgáló értékrendszereket tudnak működtetni, mint amelyeket létrehoztak a helyükre. És akkor csak 3 apró tételt említenék. Az egyik apró tétel, hogy korábban létrejött a Magyar Mozgókép Közalapítvány, a filmtörvény és az előadóművészeti törvény. Ez lényegében olyan mozgástereket teremtett, ahol a szakmai minőség határozta meg alapvetően a támogatásokat. Fölváltották egy új rendszerrel, az új rendszer mondjuk filmes területen 4 év alatt ennyi darab filmet tudott produkálni. 4 év alatt 4 magyar film készült. A másik, amiben hasonló dolog értünk, mint bárki más. A szerzői jogokat egyebek között a közös jogvédő szervezetek érvényesítik. Ezekhez befolynak azok a pénzek, amelyek személyes teljesítményekhez kötődnek. Ezeknek voltak közösségi felhasználású céljai és egy eszközük a befolyó pénzekről. Ezeket a pénzeket az állam ugyanúgy lenyúlta, mint ahogy lenyúlta a magánnyugdíjpénztárat. Ígérgetett mindenfélét, hogy visszajuttatja a területre, például a filmes területről beszedett pénzekre még pályázatot sem írt ki. Most már az ígéretnek azt a részét is visszavonta, hogy legalább lesz egy külön kuratórium, amelyik ezzel foglalkozik, már az se lesz. Most már egész egyszerűen elvonás ez a történet. És végül egy harmadik, hogy a magyar kultúra nem erőtlen. Bizonyítja az is, hogy a magyar kultúra hatalmas szerepet játszott abban, hogy az UNESCO elfogadta a kulturális sokszínűségről szóló egyezményt. Ugye ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy a GATT-tal, a kereskedelmi és vámtarifa egyezménnyel szemben, amelyik az erősebb kutya elvét intézményesíti, ezzel szemben kultúrpolitikát lehet intézményesíteni. Hát kultúrpolitika az, amit mi tapasztalunk. Nem, kérem szépen, ez a jövő aláásása. És én azt kérem, hogy kössünk szövetséget annak érdekében, hogy szolgálhassuk a funkciót, amire vagyunk. Hogy eljussanak azok a egyéni meglátások, hiteles gondolatok, hiteles világképek, ideálok, értékek az emberekhez, amelyekre egy értékvesztett világban elemi szükségük van. Köszönöm nektek!